Volt egy víziónk, hogy Tokajt a történelmi borvidékek között az első helyre tegyük, és ha lehet, akkor mi ebben egy vezető pozíciót foglaljunk el, és minden egyes lépésünk 30 év alatt ezt támasztotta alá. Szepsi István vagyok, szőlőbortermelő. Szepsi István vagyok, borász. Családunk eredetileg Bodrog-Keresztúri származású, és abba a szőlőbe megyünk, ami a családunké volt régen is. 1631-ben kapta őkapám 18 generációval visszamenőleg a kutyabőrt. Lóránc Zsuzsanának az udvarába készített bort. Óriási identitást ad, hogyha valaki tokai emberként éli az életét. Olyan kulturális tevékenységet lehet itt végezni, ami biztonságot ad a következő generációknak is, és a 21. századi globalizált világban meg tudsz maradni annak, ami az őseid is voltak. Azt gondolom, hogy a mezőgazdasági munka, még hogyha nem is mi kapáljuk a szőlőket, de egyébként végzünk benne nagyon sok munkát, az megtanítja az embert arra, hogy alázatos legyen. Ebben a 10 évben 3-szor sikerült a szurkért építeni. Milyen lelki erő kell ahhoz, hogy a többit elviselje, hogy most nem termesz semmi. Ez nem lehet másképp elviselni, csak úgy, hogyha az ember nagyon kötődik hozzá. Igazából nem a tudás az, amit hozott ez a 400 év, hanem a hozzáállás. A szőlő a családunkban, apámnál, nagyapámnál az volt a szent tehén. Egyszerűen vonzódtak hozzá, és nem tudták elképzelni, hogy a szőlő ne kapjon meg mindent. Édesapámnak a szőlészeti tapasztalata az eredményezte azt, hogy a vízió a családunkban is felmerült, hogy lehetünk ebből a kisfaluból világhírűek. Édesapám fogalmazta meg azt is, hogy hogyan lehet egyébként kilépni abból a gondolati körből, ami a rendszerváltás után uralkodott Tokajban. Tulajdonképpen az a felfogásunk, hogy az a kockázat, hogyha nem kockáztatunk. Mert annak a kockázata, hogy maradunk ott, ahol vagyunk. Ha nincs kockáztatás az új módszerekkel és az új árazással, akkor nincs előrelépés. Ahhoz, hogy tényleg újra Tokaj nagy lennek, az minden egyes kis parcellájáról tudnunk kell, hogy ez az, ami a csúcsból a Tokajnak. Nincs más lehetőség Tokajban, csak az, hogy mint a bolond egyébként a minőségi irányba fejleszteni mindent, és minden energiát abba az irányba koncentrálni. A minőséget nagyban befolyásolja az emberi hozzáadott érték, a szeretett energia, ami átmegy a szőlőbe. Mert egyébként mi lenne a különbség? Akkor azt mindenki meg tudja csinálni. Ha a technikai dolgokat, ha meg akarná, akkor meg tudná csinálni. Úgy állunk hozzá, és úgy végezzük a munkát, hogy a szőlő az a társunk, és a megvalósításban partnerünk. Az ásványok, a növények, az állatok, az ember mind egy platformon vannak, és gyakorlatilag nem használhatjuk ki az egyiket és a másikat, de harmóniában kell élnünk, és élünk is, megpróbálunk. Mi adja ez az erőt? Hát az, hogy eltökéltség, hogy megvalósítható ez az álom, hogy megint a világ élvonalába tartozunk.